És bemutatom, hogy kell a Blenderbe letölteni az i3D Exporter addont. Először megnyitjuk a netet, majd tehát megnyitjuk a netet, beírjuk ezt, hogy Vertex Desing i3D Exporter, a legelsőre rákatolunk, és ha minden igaz, itt egy GitHub-os link, rámegyünk a kódra, download zip, ezt a letöltésre lementjük, majd ezután megnyitjuk a Blender, és mi ezt megnyitotta, rá kell kattintani az Editre, ott a Preference-re, itt az Edit, Preference, és azon belül az addons, és installálni kell. Nektek jelen esetben itt lesz majd ugye a downloadsnál. Ezt a zippet így install addon, és az sikerülni is fog. Majd keressetek, hogy i3D, és ki kell választani az FS Data foldernél a FS19 a program file SOR86-nál a data mappát, és az XML libraryt kell állítani LXML-re. Amit csak úgy tudtok megcsinálni, ha kiléptek, és a Blendert rendszergazdaként mutatjátok, de így kell megcsinálni. Majd, ha AC3D-ből akartok valamit importálni, vagy exportálni, akkor azt is megmutatom. Itt az AC3D, és beimportálok egy testet, például lesz. Ez itt a kombányomnak a váza, és nem az enyém, én csak szerkesztetem. És az a lényeg, hogy file, export, wavefront OB, és rámentek erre. Ugye nyilván objektre elmentek, úgy bármilyen nevet adtok neki, ebből kilépünk, megnyitjátok a Blender, file, import, és akkor megkeressük azt a mapát, amit betettük, itt is van, és rákatolunk, export, i3D, és akkor itt már ki tudjátok úgymond exportálni i3D-be, hogyha van rajta fototextúra, akkor adni kell hozzá egy új materiál, vagy ha nincs is rajta textúra, és az AC3D-be már feltextúráztátok, és ugye úgy akarjátok, hogy játékba is látszódjon, akkor hozzá kell adni egy új materiált, vagy már lehet, hogy van rajta. Ez itt van a jobb oldalon, és ez a kis material properties. Erre kell kattolnatok, és ha nincs rajta textúra, akkor new base color, erre a kis pontra rákattintatok, és image textúra, és megnyitjuk például most csak tesztképpen megnyitok valamilyen textúrát, hát most rárakott egy normál mappot, és így ki tudjuk exportálni i3D-be, és megmutatom, hogy milyen lenne, ugye, akkor rámentek ja nem, azt elfelejtettem mondani, hogy az Object Data Properties-t meg kell nyitnotok, és itt a Cast Shadow mapot és a Receive Shadow mapot be kell pipálni, és most exportálni i3D-be. Ez mindjárt meg is van. Hogy megvan, ki is léphetünk belőle, és megkeressük a mappát, és megnyitjuk, és mindjárt mutatom azt a hibát is, hogy na igen, ezt írja. Ez azért van, mert ékezetes mappából importáltam be, vagyis hát ékezetes helyről. Az asztalról nem érdemesebb inkább a merevlemezetekről közvetlen importálni, ugye a helyi C, vagy a helyi D, vagy a helyi F, tök mindegy, csak ne az asztalra rakjátok ki. Mert amúgy így is működik, mert be lehet importálni, így is. Itt is van, import, és így is beimportálja egyébként, csak hát igen. Ilyenkor belerak egy kamerát, és az lehetséges, hogy elcsúszik minden egy értéket, és ezt lejjebb kell húzni egyébként, és amúgy már tökéletes. Tehát ja, így kell letölteni az addon Blenderhez, a legújabb Blenderhez persze, és így kell kiexportálni bármit AC-ból például textúrával együtt. Úgyhogy ja.